Íme az új Focus, az autó, mely számos technológiai újdonságot, lendületes modern dizájnt és kiváló vezetési élményt nyújt önnek. Most itt a lehetőség megismernie egy olyan Fordot, ami túlmutat az autó fogalmán. Most válasszon a Focus 3 kiemelkedő tulajdonsága közül. Nézzük meg közelebbről, hogyan érvényesül a kinetikus dizájn és a számos kényelmi funkció az új Focusban. A keskeny, jól megformázott Big Xenon fényszórók igazán erőteljes megjelenést biztosítanak az autónak. A visszapillantó tükörbe épített index pedig egyszerre szép és praktikus. Láthatja, hogy az új Focus egyedi karakterrel és tökéletes arányokkal bír. Egyszerűen új szintre emeli a kinetikus dizájnt. Az ergonómiailag optimalizált elrendezésnek, az újra tervezett első üléseknek és a rengeteg beépített pakolóhelynek köszönhetően az új Focus kényelmesebb és élvezetesebb utazást biztosít. Látjuk, hogy minden fontos vezérlőelem a sofőrtől csak egy karnyújtásnyira van, így a különböző funkciók könnyedén és gyorsan kezelhetők. Az új Focus egyik legkiemelkedőbb kényelmi funkciója az aktív parkolás segítő rendszer. A technológia nem csak megtalálja a párhuzamos parkolóhelyet, de automatikusan be is kormányozza oda az autót, önnek pedig csak a pedálok kezelésével kell foglalkoznia. Mivel folytassuk? Az új Focus számos olyan innovatív technológiával rendelkezik, amelyekkel nagyobb biztonságérzettel ülhet az autóba. Itt van például az alacsony sebességen működő biztonsági rendszer, melynek szenzorjai ügyelnek rá, hogy kis sebességnél vagy a lassan araszoló forgalomban elkerülhesse az ütközést. A sávelhagyásra figyelmeztető rendszer és a sávtartás segítség, az automatikus távolsági fényszóró funkció, vagy a közlekedési tábla felismerő rendszer segítenek, hogy ön mindig éber legyen és az úton maradjon. Sőt, a holtérfigyelő rendszer még arra is figyelmeztet, ha sávváltáskor a jármű holterében egy másik autó is van. Most már ön is láthatja, hogy az új Focust úgy fejlesztették ki, hogy ön és utasai a lehető legnagyobb biztonságban érezhessék magukat az utakon. Mivel folytassuk? Az új Focus teljesítményét tekintve és kategóriájának kiemelkedő modellje. A vadonatúj Focusban egy 4 hengeres 1,6 literes EcoBoost motor lüktet. A Ford új generációs erőforrása egy 6 hengeres motor teljesítményét nyújtja, miközben szén-dioxid kibocsátása és fogyasztása jelentősen kevesebb hagyományos társaihoz képest. A motorról áttérve a váltóra, a Ford PowerShift villámgyors automataváltást és hibátlan erőátvitelt biztosít minden egyes alkalommal. A nyomatékvektor szabályozó rendszer folyamatosan osztja el a nyomatékot az első kerekek között, ezzel fokozva a tapadást és javítva a kormányzást. A legendás felfüggesztés a teljesítmény maximális kihasználtságát és kiváló vezetési élményt nyújt önnek, ahogy egy Fordtól megszokhatta. És mindezt hogyan keltheti életre? Egyszerűen csak indítsa be a motort. Fedezze fel az új Ford Focust. Mivel folytassuk? Új Ford Focus. Több, mint egy autó.